Tekintetem a hegyekre emelem. Honnan jön az én segítségem? Segítségem az Úrtól jön, aki az eget és a földet alkotta. Amen. Szeretett testvéreim, hallgassátok meg Isten igéjét, amint írva található a Zsoltárok könyve 50. részének 7. versétől a 23. versig. Hallgass, népem, most én beszélek. Izrael, most téged intelek. Isten, a te Istened vagyok én. Nem feddelek meg véres áldozataidért, sem állandóan előttem levő égő áldozataidért, de nem fogadok el házadból bikát, sem aklaidból bakokat. Hiszen az enyém az erdő minden vadja, és ezernyi hegynek minden állata. Ismerem a hegyek minden madarát, enyém a mező vadja is. Ha éhezném, nem szólnék neked, mert enyém a világ és ami betölti. Eszem-e a bikák húsát, iszom-e a bakok vérét? Hálaadásodat áldozd az Istennek, és teljesítsd a felségesnek tett fogadalmaidat. Hívj segítségül engem a nyomorúság idején. Én megszabadítlak, és te dicsőítesz engem. A bűnösnek pedig ezt mondja Isten: hogy mered emlegetni rendelkezéseimet, és szádra venni szövetségemet? Hiszen te gyűlölöd a feddést, és elveted igéimet. Ha tolvajt látsz, vele cimborász, és a paráznákkal tartasz. Szádból gonosz beszéd jön ki, nyelved családságot sző. Ahol csak vagy, testvéred ellen beszélsz, anyád fiát is bemocskolod. Ilyeneket csinálsz, és én hallgassak. Azt hiszed, én is olyan vagyok, mint te? Megfeddelek, és mindezt szemedre vetem. Értsétek meg ezt ti, akik elfeledkeztetek Istenről, különben elragad menthetetlenül. Aki hálaadással áldozik, az dicsőít engem, és aki ilyen úton jár, annak mutatom meg Isten szabadítását. Amen. Szenteljen meg minket az Úr az ő igazságával, az ő igéje igazság. Amen. Hajtsuk meg fejünket, és szólítsuk meg imádság által mennyei édesatyánkat. Örökkévaló szent Isten, mennyei atyánk, magasztalunk és dicsőítünk téged, mert irgalmas és kegyelmes Isten vagy, akihez lehet jönni, akit meg lehet szólítani. Áldunk téged, mert napról napra gondoskodsz a teremtett világról, és számon tartott porszem életünket. Olyan jó, hogy segítségül hívhatunk életünk minden pillanatában, még a nyomorúság idején is. Hálás a szívünk a nyitott templomért, a gyülekezet közösségéért, a vasárnap áldásaiért. Kérünk, engedd, hogy átéljük közelségedet. Szólíts meg, emelj föl értelmünkben és hitünkben is. Vedd el erőtlenségeinket és minden bűnt, amely eltávolít tőled. Áld meg Isten tiszteletünket tőled való élő igével. Tedd áldottá ezt az órát vigasztaló szent lelkeddel, a Krisztus lelkével. Amen. A mi vasárnapi Isten tiszteletünk további megáldása és megszentelése jöjjön az Úr nevében, aki Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság, egy örök, igaz Isten. Amen. Szeretett testvéreim, hallgassuk meg Istennek szent igéjét, amely alapján szól ma hozzánk a mi Urunk, és ez az ige írva található a Zsoltárok könyve 50. részének 23. versében eképpen. Aki hálaadással áldozik, az dicsőít engem.
és aki ilyen úton jár, annak mutatom meg Isten szabadítását. Ez Isten írott igéje, foglaljuk el helyünket. Szeretett testvéreim az Úr Jézus Krisztusban, az egyik óvodás, amikor hazament, este a vacsora asztalnál a szülők, különösképpen az édesanyja kérdezgette, hogy hogyan alakult a napja. Odaértek, hogy hát milyen foglalkozások voltak, és volt hittanóra. Megkérdezte, hogy miről tanultatok hittanórán. A gyermek csak röviden így válaszolt, hát arról, hogy Jézus fölmászott a fára. Az anyuka gondolkodott, hogy milyen történetbe mászott föl Jézus a fára, és nem akarta a gyermekét ilyen helyzetben hagyni, és mondta neki, hogy jaj, gondolom, hogy melyik történetet tanultátok, de tudod, hogy Jézus nem mászott fel a fára, Zákeus mászott föl, és hát onnan hívta le Jézus. Azt mondja, nem Zákeusról tanultunk, arról tanultunk, hogy Jézus fölmászott a fára. Az anyuka gondolkodik tovább, és próbálja megérteni, és megy a beszélgetés tovább, de az anyukát csak zavarja, hogy ez a gyerek mit hallhatott hittanórán, hát Jézus milyen fára mászott föl, és visszatér oda, hogy de hát mégis akkor milyen történetet tanultatok, hát el tudnád mondani, hát azt mondja, Jézus a Bibliában nincs, hogy fölmászott a fára. Azt mondja, dehogy nem, még a tanítványok is fölmásztak, meg el is aludtak ott. Az anyuka gondolkodott tovább, zaklatottan, aztán csak végül fölhívta a hitoktatót, mert nem értette, hogy ez a gyerek miről beszél. Hát végül kiderült, hogy Jézus fölment a tanítványaival az olajfák hegyére. Arról volt szó. De a kicsin gyermek képzetében az olajfák hegye, az nem a hegy volt, hanem a fának a csúcsa, ahová Jézus fölment imádkozni, ráadásul a tanítványok még el is aludtak. Miután ezt megtudta, próbálta helyre rakni a gyermek életében, és mondta, hogy most már tudom, melyik történetet tanultátok, de tudod, Jézus nem a fára mászott föl imádkozni, mire a gyerek megszólal. Miért? A fa tetején nem lehet imádkozni? Innentől kezdve az anyuka nem feszegette tovább a témát. Igen, a fa tetején is lehet imádkozni, de ez a gyermek ott a maga gyermeki gondolataiban, képzetében az olajfák hegyét, azt a fa tetejének gondolta, a fa hegyének gondolta, valamit félreértett. És tudjátok, nem csak a gyermekek tudnak félreérteni dolgokat az életben, ennél sokkal nagyobb félreértések vannak a Bibliával kapcsolatban, és a felolvasott Zsoltár pontosan arról szól, hogy az Istennek népe hogyan értette félre az Istennek az üzenetét, az Istennek az akaratát, hogy milyen az igazi Isten tisztelet, milyen az, amikor az Ószövetségben átélték azt, hogy mennek Istennek, bemutatják az áldozatot. És ebben a Zsoltárban Isten hol finomabban, hol keményebben megpróbálja elmagyarázni az ő népének, hogy mi az igaz Isten tisztelet. Az Ószövetségben az áldozatok, többféle áldozat volt, kiábrázolták az Istennel való kapcsolatnak a lényegét. A bűnért bemutatott áldozat, amikor fogtak egy állatot, és valóban a vérét vették, és föláldozták, az arról szólt, hogy az Istentől elszakadt ember életének, bűneinek következményei vannak. És az a következmény nem kisebb, mint a halál. Az áldozatok arra emlékeztették őket, hogy a bűnnek ilyen következménye van, de nem azt jelentette, hogy ha az áldozatot bemutatják, akkor onnantól kezdve az ő bűneik rendezve van automatikusan. Csak rámutattak arra, hogy minek mi a következménye, és hogy rászorulnak
Isten szabadítására. A hála áldozat az azért volt, hogy amilyen van az embernek, számtalan módon lehetett bemutatni a hála áldozatot, abból vett az ember, és általában a legelsőt, a legjobbat, a legszebbet odaadta belőle Istennek. Ennek az volt az üzenete, hogy mindaz, amink van, az életünk, azok az életterek, amelyek körülvesznek bennünket, azok a lehetőségek, azok a vagyonok, azok a jószágok, mindenünk, ami van, az Isten ajándéka. És Isten azért adta, hogy az ő akarata rendelkedése szerint boldogulhassunk és élhessünk vele, és amikor abból áldozatot mutattak be, az hála áldozat volt, azzal kijelentették, Uram, mindenünk a tiéd, és igyekszünk a te rendelkezésed szerint élni. Ez volt Istennek az eredeti útmutatása, és ez volt az eredeti rendeltetése. Ehhez képest a pogány világ, amely körbevette Isten népét, már másképpen értelmezte az áldozatot. Ott az áldozat az volt, hogy ki kell elégíteni annak a felsőbb transzcendesnek az igényeit. Mert csak akkor nyugszik meg, ha vért kap, mert csak akkor nyugszik meg, hogyha valamit adunk neki. Ez a félreértés sokkal inkább beszivárgott az Isten népének az életébe. És végül odáig jutott, hogy már nem értették, hogy mi az áldozatnak, mi az Isten tiszteletnek a lényege, hogy elsősorban nem a külső formák, hanem a belső hozzáállás, a lelkiség, vagyis a szív kérdése, hogy milyen módon járultak Isten színe elé. Végül már csak az volt a lényeg, hogy egyrészről bemutassák az áldozatot, másrészről olyannyira félreértették a dolgot, hogy téves elképzelések is voltak. Ők maguk is azt gondolták, hogy ők a magukéból, a sajátjukból adnak Istennek, mert az Istennek nincs, és hogyha ők a magukéból adnak valamit Istennek, az azzal jár, hogy onnantól kezdve Istennek is adni kell nekik valamit. Ez a nagy félreértés vonul végig az 50. Zsoltárnak bizonyos versein is, és ezt próbálja Isten helyre tenni. Azt mondja, nem az áldozatért piszkállak benneteket, de mindazt, amit hoztok, hát azt gondoljátok, hogy nekem szükségem van rá, és sorolja az Úristen, hát minden az enyém. Ha nekem szükségem volna valamire, azt gondolod, ember, hogy neked szólnék? Hát én alkottam a világ mindenséget, nem szorulok rá a te környőr adományodra. Nem érted az Isten tiszteletnek a lényegét. És amikor ezt mondja Isten, akkor eljut oda, hogy rámutat a helyes Isten tiszteletre, ahol nem mi adunk Istennek, hanem mi jövünk úgy oda Istenhez, hogy hozzuk a magunk nyomorúságát, és kérjük az ő szabadítását. Szeretett testvéreim, Isten szelíd hangon és keményen is arra itt bennünket, hogyha félre értettük mai korban is az Istennel való kapcsolatnak a lényegét, akkor ez kerüljön helyre a mi életünkben. Mert tudjátok, ma is könnyen el lehet jutni oda, hogy valaki úgy közelíti meg az Istennel való kapcsolatot, mint valami maffia kapcsolatot. Ott mi a lényeg? Az, hogy megvan az én bűnöm, megvannak az én stiklieim, de hogyha fizetek, ha jattolok, akkor elintézik, hogy nem lesz következménye a dolgoknak. Nagyon sokan azt gondolják, hogy az Istenhez való odajárulás az nem más, mint amikor gyakorlatilag Istennek azt kérem, hogy hát Uram, bűnös vagyok, megvannak a hibáim, de arra kérlek, hogy tekints el ettől, mert én
Adok neked valamit, nézd, akik nem járnak templomba, akik nem foglalkoznak veled, azok semmit nem adnak neked. Mivel én adok, ezért el kell, hogy nézd az én elrontott dolgaimat. Aztán van, aki úgy gondol az Istennel való kapcsolatban, félreértően, de ott legbelül, nem kimondva, csak így áll a dolgokhoz hozzá, hogy ez olyan, mint a befektetés. Járok rendszeresen templomba, olvasom a Bibliát, szánok az időmből arra, hogy imádkozok. Ez egy jó befektetés, mert amikor valami szükségletem van, akkor majd benyújtom a számlát, és azt mondom, hogy most itt az idő, hogy a kamatok ki legyenek fizetve, mert én ennyit és ennyit fordítottam rád, Úristen, most egy kicsit te is visszaadhatsz abból, amit én adtam neked. Vannak, akik azt gondolják, hogy az Istennel való kapcsolat az olyan, mint a korrupció. Le lehet fizetni Istent. Hogy amikor valami krízis van, valami baj van, valami nehézség van az életemben, akkor rohanok Istenhez. Lehet, hogy addig nem foglalkoztam vele, de Uram, itt vagyok. Most már szánok rád egy kis időt, akár pénzt is, szánok rád imádságot, valamennyit foglalkozok veled, mintha az Úristen zsebébe csúsztatnánk valamit, és most hirtelen bajban vagyok, akkor kérek egy külön eljárást, egy külön elbánást, itt vagyok a nyomorúságban, a nehézségben benne, én csúsztatom ezt neked, Isten, te pedig akkor innentől kezdve egy külön elbánást biztosíts nekem. Mindezek a dolgok ott voltak az Ószövetségben, ott van mindig a történelem folyamán Isten népének az életében. Isten azonban azt mondja, hogy nem ez a helyes istentisztelet, nem ez a helyes Istennel való kapcsolat, hanem rámutat arra az állapotra, hogy bizony, amikor Istenhez jövünk, akkor mi úgy jöjjünk hozzá, hogy fölismerjük, hogy mennyire porszemek vagyunk. Amikor hozzájövünk, ne úgy jöjjünk hozzá, mint akik egyenrangú partnerek vagyunk, vagy mint akik valamit tudunk neki adni, mint amire szükségünk van, hanem jöjjünk azzal a vágyódással, hogy valóban Istenben, a mi szabadító Istenünket, mennyei atyánkat látjuk, hogy jöjjünk úgy hozzá, hogy hozzuk életünk minden nyomorúságát, és nem azt feszegetjük a belső világunkba, hogy mi mit adunk Istennek, hanem föltárjuk Isten előtt imádságban a mi hiányosságainkat, vétkeinket, szükségleteinket alázattal. Hív segítségül engem a nyomorúság idején, én megszabadítalak téged, te pedig dicsőítesz engem. Aki hálaadással áldozik, az dicsőít engem, és aki ilyen úton jár, annak mutatom meg Isten szabadítását. Az Úristen már az Ószövetségben is kijelentette, mert szeretetet kívánok, és nem áldozatot. Isten ismeretét, és nem égő áldozatot, ahogy Hóseás könyve 6. részének 6. versében olvassuk. Ézsaiás könyve első fejezetének 11. versében azt olvassuk, mit kezdjek a sok véres áldozattal, mondja az Úr, elegem van az égő áldozati kosokból és a hízott marhák kövérjéből, a bikák, a bárányok és a bakok vérében nem telik kedvem. Mert valóban mi az Isten előtt kedves áldozat, a hozzávaló viszonyulás. Hallottátok a beköszönő igében, Jakab levelében. Vessetek el madagatoktól minden tisztátalanságot és minden gonoszságot, és szelíden fogadjátok a belétek oltott igét, amely meg tudja tartani lelketeket. Legyetek az igének cselekvői, ne csupán hallgatói, hogy be ne csapjátok magatokat. Tiszta és szeplőtelen kegyesség az Isten és az Atya előtt ez,
meglátogatni az árvákat és az özvegyeket nyomorúságukban, és tisztán megőrizni az embernek önmagát a világtól. Amikor ezeket az igéket olvassuk, az nagyon sokszor megihleti azokat, akik Istennel élő kapcsolatban vannak, megihleti azokat, akik verseket írnak, vagy éppenséggel énekszöveget írnak. Van egy érdekes énekszöveg, amely igazából nagyon távol áll a mi templomi zenei világunktól. És bizonyára távol áll a szövegnek a stílusa és egy-egy szó, ami istentiszteleti beszédünktől. Mégis most el fogom nektek mondani, mert az üzenet benne van. Így hangzik. Tudod-e, hogy mi az igaz istentisztelet? Meglátogatni az árvát és az özvegyet, elmenni a szegényhez, a nincstelenhez, és megosztani vele a kincseket. Hallja meg, hogy milyen az élet szava. Nem baj, ha érződik a bőrén a szemét szaga. Lehet, hogy vedeli a piát, de szeretetért kiált. Isten odaadta érte egyszülött fiát. Az igaz istentisztelet nem külsőségek, nem olyan gyakorlatok, amiben már nincs lélek, csak valami üzleti gondolat van benne, hanem az igazi istentisztelet az, amikor valaki átéli Jézus Krisztusnak a szabadítását, és azt mondja, Uram, hát ennyire szeretsz engem, én hálából veled szeretnék élni, és neked szeretnék élni. Tudod, milyen különbség van aközött úgy jönni az Isten házába, hogy jönni kell, mert ez a rend, hogy jönni kell, mert hogyha nem jövök, akkor lehet az Isten a fejemre koppint és megbüntet, hogy jönni kell, mert jobb az, hogyha az Istennel jó kapcsolatban vagyok, mert különben, ha bajba kerülök, nem segít meg. Ehhez képest mennyire más az, amikor valaki úgy jön, hogy hazajövök, az atyai házba jövök, az Isten házába jövök, ahol engem hazavár az én mennyei atyám. Mennyire más, amikor az ember átéli, hogy itt nap mint nap az Isten szabadítása válik valósággá. Mennyire más úgy igét olvasni, hogy nem le kell tudni valamit, hanem Uram, hát ma is van szavad hozzám, annyi minden szól ebből a világból, de most te szólj, hogy tudjak elboldogulni ebbe az földi életbe, a kihívásokkal, a nehézségekkel, hogy a helyes úton tudjak járni, hogy ne kelljen görcsölnöm és keseregnem ebben a világban. Hogy mennyire más úgy az időnket eltölteni, hogy nem azon görcsölünk rajta, hogy mikor lesz vége az életünknek, hogy mennyi mindent kell kiélni belőle, hanem hogy Jézus Krisztus szabadításában nekünk teljes életünk van, örök életünk van. Lehet jönni Istenhez hálaadással. És aki ezzel az örömmel jön, még a nyomorúságok közepette is, annak mutatja meg Isten, hallod, az ő szabadítását. Kedves testvérek, Biblia óránkon a nyomorúságról volt szó, hiszen azt volt éppen a napi ige, hogy Isten mindig biztos segítség a nyomorúságban, szerdán erről volt szó. Ma pedig halljátok, hogy Isten azt mondja, hogy hív segítségül engem a nyomorúság idején. Én megszabadítalak, te pedig dicsőítesz engem. Hadd kérdezzelek, van most valami nyomorúságod, amit Isten elé hoztál őszintén? Nem olyan dolgokat kérdezek, hogy minden rendben van-e az életedben, vagy kifelé mit mutatsz, hanem belül. Milyen félelmet, nyomorúságot, gyötrelmet, torzulást hordozol. Elmondtam szerdán is, a nyomorúság a magyar nyelven nagyon beszédes. A nyom igéből származik, ami azt jelenti, hogy valami ránk nehezedik, és eltorzít bennünket, és nyomorékká teszi a mi életünket. Olvastam egy történetet
amikor egy állatkereskedő kiírta, hogy kis kutyák születtek, és eladóak a kiskutyák. Hamarosan egy kisfiú tért be hozzá, és így szólt: jó napot kívánok, mennyibe kerülnek a kiskutyák? Az állatkereskedő elmondta, hogy mennyibe kerülnek a kiskutyák, a fiú belenyúlt a zsebébe, elkezdett számolgatni, és rájött, hogy neki jóval, de jóval kevesebb pénze van. Mondta, hogy nekem csak ennyi pénzem van, most nem tudom megvenni, de megnézhetném őket. Kedves volt az állatkereskedő, füttyentett egyet, a kennerből jött elő a kutyák, és ott a rácson keresztül meg tudta nézni őket. Jött az anyakutya, és utána jött sorba 5 gyönyörű szép kutya, de kiderült, hogy az első 4 az nagyon ügyes, virgonc, az 5. az nagyon nehezen mozgott, és nem is érte utol a többit, csak jóval kevesebben ért oda. Amikor ez a kisfiú meglátta, megkérdezte, hogy mi baja van annak a kutyának. Hát mondta, hogy ennek a kutyának valószínűleg valami csípő betegsége van. Azt mondja a kisfiú: én azt a kutyát szeretném megvenni. Azt mondja neki az állatkereskedő: te ide figyelj, kisfiú, az a kutya valószínűleg soha nem lesz egészséges. De hogyha valóban szeretnéd ezt a kutyát, akkor én ezt neked adom ajándékba. A kisfiú fölháborodott, azt mondta: ajándékba nem kérem, ingyen nem kérem, én azt a kutyát szeretném megvenni. Azt mondta neki az állatkereskedő: de nem érted? Ez a kutya soha nem lesz egészséges, mert ez a kutya nyomorékként született. Ezért, hogyha valóban kéred, én ezért pénzt nem kérek, neked adom, de tudd, hogy vele soha nem fogsz tudni úgy szaladgálni, mint egy rendes, egészséges kiskutyával. A fiú azt mondta neki: én ezt a kutyát megveszem. Most odaadom azt a pénzt, amin van, és minden hónapban behozom a törlesztő részletet, amennyire a többi kutyát eladja. Majd felhúzta a nadrágját, és megmutatta, hogy az ő lába milyen fémekkel van összerakva, és mondta: az én lábom is beteg. Én fogom tudni, hogy kell bánni egy ilyen kutyával. De attól, hogy ő ilyen beteg, még ugyanannyit ér, mint a többi. Érted a kereszt titkát? Valaki eljött, magára vette a mi nyomorék életünket. Lehet, hogy sokszor mást mutatunk. Lehet, a közösségi oldalak sok szép dolgot elbírnak. De amikor Isten föllebbenti az életünket, sokszor kijönnek a mi fogyatékosságaink, a mi életünknek a nyomorúságai. Egy valaki van, aki értékel bennünket, aki a legtöbbet fizette oda értünk, az a Krisztus, aki az életét adta értünk. Érted már, hogy az igaz Isten tisztelet lényege nem valami teljesítmény, nem Istennek valami lefizetése, letudása, hanem az a boldog kapcsolat, hogy átéljük Istennek ezt a drága szabadítását. Hogy hozzuk a mi torzult életünket, terheinket, nyomorúságainkat, és itt az Isten tiszteleten is átéljük Isten szabadítását. Amikor kimondva és kimondatlanul átjár bennünket Krisztus jelenléte. Ne félj, mert megváltottalak, neveden hívtalak téged. Enyém vagy. Amen.